Kedves hallgatók, kedves tanár, kollégák, hallgatók, nagy örömmel jöttem Székesfehérvárra, köszönöm szépen a meghívást, és főleg azt, hogy a legkedvesebb emberemről, akivel foglalkoztam, és aki után kutattam, Eötvös Lórándról tarthatok itt előadást. Mutatok egy fiatalkori képet, egy időskori képet. Ezt nagyon ritkán lehet látni, mert egy másik az, amelyet ugyanaz a Székely Aladár készített, mint aki ezt a képet készítette. Ez a Nemzeti Múzeum történeti fényképtárába látható ez a kép, és mondom, ezt ezzel ritkábban találkozunk. A címet, ha nézzük, hogy bele kell tekinteni a föld mélyébe, ugye, most már szó szerint is meg lehet csinálni, hát itt egy űrhajó éppen egy lávatóba néz bele, vagy akár ha repülőgéppel elmegy fölötte az ember, akkor is bele lehet nézni. Ugye a Dél-Amerikától, nem, az Antarktisz felé ott van ez a sziget, és hát ott közvetlenül bele lehet látni. Na de ugye Eötvös Lórándról egy kicsit másképpen nézett bele. Itt van a pontos szöveg a címnek, amit vettem. Kivettem ebből a Eötvös idézetből, hogy tulajdonképpen azt mondja, hogy a kulombféle mérlegnek a különleges alakja az, amit Eötvös ingának hívunk, majd fogom mondani a egyéb elnevezéseket is. És mondja az Eötvös, hogy hát ez egyszerű, mint a Hamlet fuvarjája, csak játszani kell tudni rajta. És hát a többi szöveget tetszenek tudni olvasni, és akkor ott van ugye a végén, hogy így módon a földkéreg oly mélységeibe pillanthatunk be, ahová szemünk nem hatolhat, és furóink el nem érnek. Na most két szót nagyítottam ki, az egyik a mérleg. Ugye a németben meg az angolban inkább mérleg, torzos mérlegnek mondják, meg Eötvös mérlegnek, de ugye nem igazán jó a mérleg szó, mert hiszen az egy viszintes tengely körül egy függőleges síkba végez leföl mozgást, egy konyhai mérleg, vagy akár még egy laboratóriumi mérleg is. Akkor ugye adjuk neki az inga elnevezést, az megint nem stimmel, mert hát ugye van a matematikai inga, hogy egy adott tömeg, viszonylag kis tömeg a fonál hosszához képest, hát ez meg megint egy függőleges síkba mozog, és ide-oda mozog. A torziós inga, amit ugye Coulomb 1785-ben alkalmazott először, aztán Cavendish ugyanezt megcsinálta, ott ugye egész másról van szó. Két típusát ismerjük, van a feszített szálas, ahogy én most itt ezt működtetem, és van, ahogy a Eötvösnél működött, a sokkal érzékenyebb, de tessék elképzelni, hogy mennyivel nehezebb ezt beállítani, mert abban a csőrendszerben ez a berendezés van, és ennek a kis mozgását kell érzékelni. Ugye ide tettek egy tükröt, meg az álló részen volt egy tükör, és akkor a kettőnek az összehasonlításából tudták az eltérést megmutatni. Aztán visszatérek majd erre még, de most hadd menjünk tovább. Bár nem, hát elmondom már akkor, mert tanár úr mondja, ugye, hogy mennyire kell a gyakorlati érzék is. 1900-ban a Párizsi világkiállításon az Üsz Nándor épp úgy aranyérmet kapott, mint ahogy az Eötvös, az Eötvös ingáért, mert tényleg nagyon fontos az, hogy az embernek van egy gondolata, de azt az adott szakember tudja is megvalósítani. Nekem is van egy nagyon ügyes asztalos barátom, aki minden technikához ért, és ugye igaziból ezt nevezzük Eötvös ingának, kicsit előreugrok, kapkodni fogok, elnézést kérek, ahol az egyik súly mélyebben van. Mert a másik az csak egy sima torziós inga, ami persze nagyon fontos volt Coulombnál is, meg Cavendishnél is, de ugye Eötvösnek ez a nagy ötlete, hogy lejjebb tette az egyik súlyt, és el nem hisszük, hogy ez a távolság, ez már számít a Föld gravitációs vonzásánál, és ezt tette annyira használhatóvá, hogy ő ezt kitalálta. De tetszik át, hogy mennyire mozog, hogy micsoda finom beállításra volt szükség, meg mindig éjjel mértek, majd fogom mutatni azt a híres fotót,
amit mindig mutatnak, hogy ötvös észlel fönt a Sághegyen. Apropó, ezek lesznek a jutalomkönyvek. Van öt gyönyörű kérdésem, azt már ugye előre a meghívóban mondtam, hogy akik megfelel rá, az majd erről a sághegyi mérésről készített kis füzetemet fogja megkapni. De éjjel mértek, kettős sátorba, maga a tok is dupla volt, mert a légáramlás is számított, hogy tudjon működni. Tehát direkt jó, hogy ez ennyire mozog, hogy tudja az ember érzékelni. És akkor megkértem a barátomat, hogy ugye, mert eredetileg itt volt ez a tömeg, mert csak így használtuk, majd fogom kivetíteni, hogy forrassza már össze. Á, nem jó, mert a részhez nem tud forrasztani. Akkor csináljon bele csavart. Nem lehet, mert túl kicsi. És akkor kitalálta, hogy átfúrja, és akkor ugye a gitárhúrt úgy tette bele. Tehát tényleg nagyon fontosak, hogy az embernek a gondolatait és az ötleteit legyenek ügyes műszaki emberek, akik meg tudják valósítani. Nos, kérem szépen, akkor menjünk tovább. Betekinteni a föld mélyébe. Egy Fesz László nevezetű grafikus kértem meg 1994-ben, amikor volt egy nemzetközi konferencia, hogy csináljon már egy részkarcot, és akkor minden résztvevő kapott egy ilyen eredeti részkarcot, nem tudom mennyire ismerik a technikát, hogy mindegyik számozva van, hogy az adott eredetiről hány nyomatot készítettek, és végén le is törik a szélét, hogy utána ne lehessen másolni. Próbáltam ezt a Fesz László művész urat megkeresni, hogy hozzak ide egy eredetit, de sajnos nem találtam meg, valahol Budapesten lakik. Az édesapja is Fesz László, híres erdélyi grafikus, úgy szintén, mint ahogy ő. Na most sok irodalmat adtam neki, nagyon tudom értékelni a művészeket, mert többek között adtam neki ilyen mérési eredményekről szóló ábrákat, és gyönyörűen azt tette háttérre, tehát rendkívüli módon tetszett, hogy a legtöbb művész nagyon mélyen belegondol, amikor az absztrakciót létrehozza és az alkotást létrehozza. Ugye majd az Einsteinről még lesz szó, meg hát ott van egy kettős inga, meg maga az ötvös. Ugye itt is látszik az a beállítás, mint a Székely Aladárnak a fotóján, hogy ezt alkotta ő meg. És akkor, mintha színvonalakat látnánk. Ugye a térképen a hegynek a színvonalait látjuk. Ő meg a föld alá nézett be, és az ingájának a nagyon precíz és rendkívül hosszú ideig tartó méréseivel ezeket a színvonalakat ki tudta rajzolni. Igen, ezt elmondtam. A kötődésem ötvöshöz, hát ugye 5 évig oda jártam az Ötvös Egyetemre, de nagyon nem törődtek ötvössel, ha szabad így mondani. Úgyhogy a Bibliámnak mondott Bára Ötvös Loránd emlékkönyv című könyvet, amit lassan már 100 éves lesz a kiadása, 1930-ban adták ki, amikor 1966-ban elkezdtem tanulmányozni, meglepett, hogy Báró, hát ugye persze nem lehetett a szocializmusban mondani, hogy Bára Ötvös Loránd, bár a D-épület, nem tudom mennyire ismerik a B-épületet, amelyet maga Ötvös tervezett a Puskin utcában, most már ugye a bölcsészek foglalják el. Ott egy hatalmas márványtábla van, és arra tényleg ki van írva, hogy Báró, de különben aztán az 5 év alatt ez soha el nem hangzott, szóval még egyszer mondom, hogy egészen meglepett, hogy ő Báró volt. Majd egy picit az életrajzáról is fogok beszélni. Nem mutattak egy ötvös ingát. Úgyhogy az osztályom sajnos csak egy volt, egy matfizes osztály, de remek emberek kerültek ki belőle. De bocsánat, fizika-kémia tagozatos osztály volt, én vagyok a matfizes. Akkor kitaláltuk, hogy hát nem második B, harmadik B, negyedik B, hanem ötvös osztály. Még címer is volt hozzá, ugye a lambik jelenti a kémiát, az inga pedig jelenti a fizikát. És elvittem például a diákokat, amikor negyedikesek voltak abba az előadóba, amit még most is ötvös előadónak hívnak, és ugyanazok a padok láthatók ott, mint annak idején, tehát ötvös ott tartott előadást. De mondom, hogy egyetlen egyszer mutattak volna egy ötvösinget, hogy esetleg mérést végeztünk volna, torziós nem létezik. Ilyenek nem voltak, vagy hát ötvösről is csak abban nyilván tanár úrnak az előadásain, fizikatörténet előadásain hallottunk. Nos, akkor menjünk, mert az idő is nagyon megy. Tehát 66-tól kezdődik az intenzív foglalkozásom ötvössel, és most a születésének a 100. évfordulóját ünnepelték, hát nem is jó szó, hogy ünneplés, akkor volt 50. év, és ugye óriási, rengeteg mindenféle rendezvény volt. Most volt a 175. év a születésének,
Most is sok minden történt, de azért messze nem annyi, mint régebben, és a geofizikusok sokkal jobban kivették a részüket benne, mint az ötvös társulat. Csináltattam ilyen lufit 400 példányba, hogy ötvös év, nem tudom mennyire, nem nagyon lehet látni, torziós inga, és hát oda van írva alá, hogy ez egy kettős inga, és az ötvös év 2019, úgyhogy ez volt egy parányi tisztelgés. A nagy tisztelgés az ugyancsak érdekes módon megint nem akarom bántani az ötvös társulatot, mert voltam alelnök, meg megyei elnök, meg minden, meg a mai napig is a szívem csücske, de már csak ötvös miatt, mert már messze nem az a társulat, mint amikor én 67-be beléptem. Az egyetem és az akadémia adta ki közösen ezt az emlékkönyvet, angolul és magyarul, és ebbe is felkértek, hogy írjak egy cikket végül is, vagy egy részt a társulatról kellett, a Magyar Királyi Természettudományi Társulatról kellett előadást, illetve cikket írnom, és hát a Patkos András egyik tanítványom még tanárjelölt koromban tanítottam, mondja, hogy hát az ötvös ingát ugye már messze nem használjuk, viszont az ötvös társulat még mindig megvan, úgyhogy hát az egy hatalmas alkotása ötvösnek, hogy a tanárok részére, mert jószerivel a középiskolai tanárok részére hozta létre, hát nyilván volt néhány egyetemi oktató is a társulatban, de ő tudós tanárokat szeretett volna nevelni. Harcolt is érte, hogy kapják meg a doktori fokozatot a tanárok is. Most érdekes módon ugye a gyógyszerészeknek sikerült kiharcolniuk, sőt visszafelé megkapták a doktori fokozatot, aki a barátom orvos volt, a felesége gyógyszerész, és visszafele ő is megkapta, pedig hát mit tudom én, 50 éve végezte az egyetemet. Tehát nagyon harcolt a tanárokért, és rengeteg dolgot tett érte, majd erről mindjárt szó lesz, tehát ez egy mostani tisztelgés. Néhány kívülműveleti alkotás, itt van az a jobban ismert festmény, amit 41-ben festett Éder Gyula a Aladárnak a 13-as képe alapján, de mondom, amit én mutattam, az a Nemzeti Múzeumban van, és az kevésbé ismert. Strobl Alajos csinált egy nagyon szép márványszobrot, ez igaziból a Nemzeti Galéria tulajdonában van, de most a, hát akkor még ELGE-nek hívták, Ötvös Loránd Geofizikai Intézet, de most már aztán nem az a neve, egy nagyobb egységbe beszervezték. Az ő könyvtárukban van, de csöndbe kell mondani, mert mondta a könyvtáros, hogy ezt nehogy visszakérje az akadémia, mert hát jobb helyen van, vagy ez a Nemzeti Galéria, mert hát jobb helyen van ott a könyvtárban, mint a galériában, nyilván kevesebben fogják látni. Aztán még a Marz György professzor úr megbízott épp a sághegyi méréseknek a 100. évfordulóján, hogy szedjük már össze a fizikus emlékhelyeket. Akkor először Magyarországról szedtük össze, aztán utána megjelent 92-ben, 96-ban és 2000-ben egy teljes fizikai szemle, mind a háromszor, az összes általam, meg hát mások, nyilván rengeteg embernek a segítségével összeszedett anyag. És hát például egyet most itt elmondok az ötvös szobrot, hogy volt egy Ősznemes György nevezetű szobrász, akitől 52-ben rendeltek egy ötvös szobrot, és a Városligetben volt egy művész sétány, és hát nem csak művész, hát beengedtek a művészek közé egy-két tudóst is. Aztán 60-tól elvitték Sűsábra, Budapesti Galériának van ott egy szoborraktára, el is mentem abba a raktárba körülnézni. Aztán akkor valahogy Szarvas városa kitalálta, hogy csinál egy tudós szobor galériát. Nagyon nemes gondolat Szarvasról. Hát aztán kettőjük jutottak, pontosan háromig, az első oszlopon ott van, hogy a baráti kör, szobrai következnek, aztán akkor a Jedlik, és utána jött a ötvös. Na most a Jedliknek csak az orrát törték le, akkor fölvitték Pestre, akkor visszavitték, már még egyszer letört az orra. A ötvös szobrot meg egyszer ledöntötték. Nem szabad, diszkó útvonal mellé nem szabad szobrot tenni. Szedény övegesnek is levettek a szemüvegét tatán, a fölírást leszették a talapzatról, posztamensről, úgyhogy ha valami ki vetemedik, bocsánat a szói, hogy valakinek szobrot állít, akkor olyan helyre kell tenni, hogy ott diszkó útvonal ne legyen. Hát különben én nagyon szeretem a szobrokat. Nagykanizsán például az Emplén Győző szobrot azt én intéztem el, hogy legyen ott a gimnáziumnak az udvarán, és hú, de megszittak, hogy hát miért nem valami nagy proletárnak állítottam szobrot. Hát ugye az már rég nem állna,
Az Emplén szobor meg azért most is ott van még az udvaron, úgyhogy azért inkább tudósoknak érdemes szobrot állítani. Na aztán, hát rengeteget kellett levelezni, mert azt mondták, nincs, itt nincs Jedlik szobor, itt nincs Ötvös szobor, hát ne vicceljen, napra pontosan meg tudtam mondani, hogy a művész mikor szállította le az orrtörés után a Jedlik szobrot, és akkor megtaláltam az Ötvös szobrot nagy nehezen, és kérem szépen, bevitték a Ruzicskai emlékházba. Hát nem akarom bántani a Ruzicskait, hát valami festő ott, egy helyi ember. De az Ötvös szobor az ott hevert szépen az udvaron évekig, míg aztán végre 2003-ban, hát rengeteget dolgoztam érte, meg össze-vissza szittam őket, úgyhogy összeszedték magukat, és most nagyon védett helyre az egyetemnek a udvarára tették, és ott van egy nagyon szép nemes szobor, úgyhogy ott látható, és itt van a földön még annak idején, amikor lefotóztam. Ebben a 100 éves évfordulón két nagyon lelkes ember fölvitte nekem számítógépre az egész rendszert, tehát az összes Ötvös Loránd emlék helyett nem csak, hogy szobor, meg leírás, hanem ennyire pontosan a koordinátákat, mindent, térképet mellékeltek hozzá, úgyhogy a Mekre föltetettem, nem tudom mennyire ismerik, a Magyar Elektronikus Könyvtár Mek, úgyhogy aki nem ismeri, nagyon javaslom, hogy nézze. Na, ígértem gyors életrajzot. Itt van a Mária Terézia adta a bárói rangot, Ötvös Miklósnak itt a jó bonyolult címer. Aztán akkor végig rohanhatunk, hogy akkor itt van a Miklós, akkor fia Ignác, az ő fia megint Ignác, utána jön a fia a József, és akkor a felesége Rosti Ágnes, és az ő gyermekük az Ötvös Loránd. Elég sokan nem szokták tudni, hogy az Ötvös József fia az Ötvös Loránd, és amikor így diákoknál vagyok, akkor már ezért is szoktam egy-egy könyvet adni, de itt most nincsenek középiskolás diákok, de ennek voltak valamikor azok, hogy mondjanak már legalább egy Ötvös József regény címet, de ez a hatodik kérdés, vagy a nulladik, úgyhogy ezt most nem kérdezem, csak mutatom. Na, ilyen gyönyörű diákat én nem tudok csinálni, azt látták eddig is, meg fogják ezután is látni. Ezt még az évfordulón valaki vetített, és onnan vettem át. És akkor ugye, hát hova járt? Heidelbergbe járt. Hát ott van a Heidelbergi Egyetemnek a központi épülete. De Ötvös nem ott volt. Ott hát az a központi épület, tehát tényleg ez az ikonikus, vagy hogy mondják, ezt ismerik, mint az egyetemnek a szimbóluma, de Ötvös nem ide járt. Itt van a három híres tanára, tényleg a akkori kor legnevesebb emberei tanították Ötvöst, hanem kérem szépen tessék elmenni a Hauptstrasse 47-52, és azelőtt a Hauptstrasse 47-50, ha miért ugrott ezek korát? Előtt, mi baj van? Lehet látni a, itt van, jó, köszönöm, Bunzen teljes alakú szobrot, és mögötte van az az épület, ahova ténylegesen járt az Ötvös, most Pszichológiai Intézet, és hát ugye mondtam, hogy gyűjtöm az emlékhelyeket, és hát nem csak könyvekből, meg internetről, hanem ahova csak lehet, el is megyek. Szoktak is gúnyolni, hogy ó, hát persze, mert szeretek utazni, azért csinálom ezt, hát azt is szeretek persze, de meg hát hatalmas áldozat, mert valami kis pénzt az ember innen-onnan összeszed, de a saját zsebébe is be kell nyúlni. Na szóval, itt van a Bunzen szobor, és akkor itt, ha bemegyünk, akkor bal oldalt a falon van az a emléktábla, egy kétnyelvű emléktábla, Kis Sándor nevezetű vasmegyei szobrászművész alkotta, és hát éppen Abonyi professzor úrral voltunk egy müncheni konferencián, meg a fiammal, és átugrottunk Heidelbergbe Münchenből, és megkoszoroztuk az emléktáblát. Itt van közvetlenül az emléktábla, kétnyelvű, ugye, hogy magyarul és németül van ott, hogy itt szerezett doktori fokozatot, meg ide járt az Ötvös, és az a Kis Sándor oda kiöntötte még egyszer csak a portrét magát, és odaadta az akkori Ötvös általános iskolának. Most aztán összevonták egy másikkal, és azt hiszem talán Regulinak, vagy minek hívják, és itt éppen koszorúznak egy versenyen. A gipszet meg nekem adta, patinázzák, úgy mondják, amikor lefestik arannyal, és én meg aztán odaadtam a Ötvös Loránd szakközépiskolába, oda Celdömölkre, úgyhogy így megmenekült azért az Ötvös név, hogy az általános iskola elvesztette, de egy szakközépiskola fölvette a nevét. Na kérem, dicsérjük Ötvöst, ki az, aki dicséri? Hát a Lédermann.
És a történészek mondják ugye, hogy Eötvösnek a oktatási sikerei, amint mondtam, hogy mennyire törődik a tanárokkal, az olyan hangulatot teremtett, olyan helyzetet teremtett az országba, hogy hát ilyen emberek, mint a Teller, meg a Wigner, meg a Szilárd, meg a matematikus Neumann, mind az Eötvös ideje alatt tanultak Budapesten. És valahol Eötvös mondja is, hogy minden a tanárokon múlik, hát tényleg nagyon sok minden múlik rajtuk, azt biztos, hadd ne mondjak példákat. Itt van a Gottpartik, a Ledermannnak eredeti könyv, és akkor most hirtelen még megint ugrunk a tanárok miatt a Krausz Ferencre, aki Móron született, de a vége lesz érdekes, hogy Bakos József irányítása alatt dolgozott a KFK-iba, Simonyi Károlyt emlegeti a Műegyetemről, ugye, mert oda is járt, párhuzamosan járt kettőre, meg az Eötvös Egyetemre, Eötvösről a Marx professzor úrt. Ott a kis tanár úrnak van írva, de igazából Kis Károly, az igazgatónő megkerestem és mondta, hogy Kis Károlynak hívják, egyessel írja, és hát már nem él, de őt emlegette, illetve Vermes Miklóssal levelezett, és Lánkhugó tanár úrhoz is járt ide, Székesfehérvárra. Ugye mindig szeretem az adott helyzet, adott helyhez kötni a mondandómat. Neumannról tartottam tavaly öt előadást, és mondják mestern, hogy hát levetíted az előzőt. Hát dehogy, hát a legnagyobb részét levetítem, de mindig odaigazítom ahhoz a városhoz, meg emberhez, ahol éppen vagyok. Tehát ő hozzájárt szakkörre. Itt van a Lánkhugó tanár úr. Na, tanári családfa, ezt ugye az egyik diákommal szívesen emlegetjük, hogy van tanári családfánk, és Jedlikig vissza lehet vezetni, illetve hát az én diákjaim ugye rajtam keresztül viszik tovább a családfát. Hát nem, ugye Jedlik meg Eötvös, a Eötvös nem tanított a Jedlik, hát nyilván mutattam, hova küldte az apja, meg kik tanították, de 8 évig együtt dolgoztak, kérem szépen. Most kicsit halkabban mondom, hogy hát egy bohém bárófiú volt. Hát a leveleibe is az apjának megérte írni, hogy apám, küldj már pénzt, mert nőre meg sörre szükségem van. 2 szeretője volt Budapesten, szóval. De 8 évig együtt volt a pap szerzetes Jedlikkel, aki precízen dolgozott, mért, Eötvös is mért az ő eszközével a szikra, nagy szikrákat létrehozó berendezéssel. Tehát állítom, hogy kitartó munkát végző tanárrá, a Jedlik hatása alatt vált, és különben is ez a szerzetes rendeknek egy felbevett gyakorlata volt, hogy a tanítva tanulás, tehát nem küldték őket egyetemre, csak vizsgázni járt. Jedlik is csak vizsgázni járt Budapestre, és a tantestületbe tanulta meg a szakmát is, meg hogy hogy kell tanítani. És akkor így adták ezt tovább. Úgyhogy ilyen szempontból nyugodtan tanárának tarthatjuk, hogy a Eötvösnek Jedlik volt a tanára. Na most Mikola Sándort tanította az Eötvös, volt tanársegéd is, egyszerűbb volt tanársegédnek lenni az egyetemen, ott maradni, meg tanársegédnek lenni, mint kimenni a Fasori gimnáziumba. Aztán utána oda került a Fasori gimnáziumba, és hát az előbb felsorolt embereknek egyik nagy része az oda járt. A Baj Zoltán nem merő, ugye, a református gimnáziumba járt Debrecenbe. És akkor Mikola Sándor tanította Vermes Miklóst, ugye, akiről az előbb már volt szó, meg tanította Kugler Sándorné tanárnőt, Kovács Gyöngyit, aki engem 2-szeresen tanított, egyszer Nagykanizsán a gimnáziumba, meg utána a vezető tanárom volt, amikor 5 éves voltam Budapesten, úgyhogy én 2-szeresen vagyok a tanítványuk, és hát mondom, a családfa megy Jedlikig, illetve most próbáljuk még visszavinni. Zégnerig akarnánk valahogy, hogy ugye jártak ki Németországba a diákok tanulni, hogy hát ha valaki tanította, Zégner tanított olyan, aki aztán később Jedliknek a tanárát tanította. No, azt mondja, most egy Einstein idézet, közelebb kell jönnöm meg. És most a tanárok fizetéséről, az egészséges társadalmakban minden hasznos tevékenységet oly mértékben fizetnek meg, amely tisztességes életet biztosít. Bármely társadalmilag értékes tevékenység belső megelégedettséggel jár, de ezt nem tekinthetjük a fizetés részének. A tanár nem töltheti a gyermekei gyomrát saját belső megelégedettségével, mondta Albert Einstein. És most éppen a falumba írnak
a Krausról, aztán ott is emlegetem, hogy kérem szépen Pozsonyban négyszeres egy tanárnak a fizetése, Erdélybe, Romániába kétszeres, mint a magyaré. Mind a kettő szocialista ország volt, úgyhogy nyugodtan emelhetnék itt is a tanárok fizetését. Miért emlegetem én ezt, amikor most emelték? Hát mennyivel emelték? Hát még a négyzetgyök négyel se, nemhogy négyszeresre, mint ahogy Pozsonyban van. Tudományos és tanári munka, felületi feszültség, erről egy kicsit többet írtam, mert egyszer valamik egy előadáson kérték, hogy ezzel foglalkozzak, de hát az irodalmat is nagyon szeretem, ha nekem még egy évvel tovább tanítja Ördög Ferenc tanár úr a magyart, két évig tanította, akkor én most magyar tanár vagyok, és nem fizika tanár is, mit tudom, a Ötvös Józsefről beszélek, és nem az Ötvös Lórándról. És van a Tétov Ódát, nagyon szeretem, ebben van egy ilyen gyönyörű rész, hogy csöpje hull a méznek, s mint színarany golyó ragyog a terítőn. Ugye ez a felületi feszültségnek egy csodálatos megfogalmazás. Itt a könyves polcom, ott van egy nagy Ötvös szobor, amit csináltattam egy hallgatómmal, aztán enélkül ugye soha nem megyek, mert hát most éppen őróla van szó, de hát hogyha akár melyik másikról beszélek, amit mondtam, a Jedlik vagy a tanítványokról, hát akkor őt mindig viszem. Ez egy tanulmányfej, amit ahhoz a nagyobb szoborhoz csinálta ez a Barták Csaba nevezetű tanítványom, akkor ott van ugye a jobb szélen a Rannóti, aztán a kettő között pedig ez az Einstein szobor, majd sor kerül rá, kicsit fel kell gyorsítanom a tempót, mert nagyon sokat beszélek. Kitalált egy módszert, hogy a felületi feszültséget hogyan kell mérni. És érdekes módon, hogy ezt nem ott találta ki, kérem szépen, Heidelbergbe, ahol a három híres nagy tanár, hanem elküldte őt a Kirchhoff, hogy menjen Königsbergbe egy Neumann nevezetű tanárhoz, aki persze elméleti fizikus volt, hogy szegény írja az apjának, hogy jaj, gyötrődök, itt hagyom, kisfiam, ha most már elkezdted azt a fél évet, szépen ott vidd végig. Viszont kitalálta ezt a módszert az Ötvös, és a Neumann megdicsérte érte. Soha nem írja, hogy a Kirchhoff, vagy a Boltzmann, vagy a Bunsen megdicsérte volna őt, amikor oda járt. Szóval nagyon fontos, hogy foglalkozni kell az emberekkel, és hatni rájuk. És hát reflexiós módszernek használja. A görbült felületet két helyről megvilágítja, és a visszavert fényeket kell fogni. A Deutsches Múzeumban megvan Lénárd Fülöpnek az összes laboratóriumi jegyzőkönyve, és ez az az oldal, amit az Ötvös laboratóriumában éppen ennek a felületi feszültségnek a kimérésére használt 1886-ban. Tessék megfigyelni, ugye, hogy petróleum lámpával világította meg a tükröt, illetve a felületet, a folyadék felületét. Aztán milyen érdekesen állították be a vízszintet, ugye, ez is nagyon tetszett egyszer, amikor egy szobát viszinteztek ott nálunk valahol, akkor ugye ott van a két üvegcső, és akkor egy gumicsővel kötik össze, és ott abban jön a folyadék, hogy kialakítsa a megfelelő. És akkor megalapította az Ötvös törvény 85-ben felületi feszültség, felületi energiának a növekedése nem függ az anyagi minőségtől, ez a törvény lényege. Aztán egy másik híres törvény a Ötvös hatás, hogyha keletről nyugatra megyünk, akkor könnyebbek vagyunk, ha nyugatról keletre, akkor nehezebbek. Az első óceán átrepülések mind Amerikából jöttek, mert akkor könnyebb a repülőgép. És csinált is rá egy ilyen forgó mérleget az Ötvös, hogy bebizonyítsa, hogy tényleg, ha nyugatról kelet felé megyek, akkor nehezebb. És így mozog a két test nyugatról keletre, illetve keresztről nyugatra, meg úgy akkor, mint mérleg, így tud, ez valódi ilyen mérleg, tud mozogni, hogy ami nehezebb, akkor az lefelé jön az a része, és hogyha szinkronban van, éppen rezonanciát hoz létre, akkor egész tisztességes nagy köröket vetített ki ott a tetején lévő tükörről, és hát el kell mondanom, hogy előtte egy Hecker nevezetű német fizikus óriási túrákat tett a Csendes-óceánon, meg az Atlanti-óceánon, és mérte, hogy a part mentén haladva változik a nehézségi gyorsulás. Ilyen vastag a jelentése, elkértem, óriási méretű, még ennél is nagyobb méretű, és arra nem jött rá, hogy azért
változik a G, a nehézségi gyorsulás, mert nyugatról keletre megyek, és akkor nehezebb a test, ha meg keletről nyugatra megyek, akkor, vagy bocsánat, fordítva, akkor könnyebb, mert akkor a föld középpontjához képest még nagyobb sebességgel megyek, mert az mindig hozzáadódik, ha fölugrunk, vagy kilövünk egy rakétát, a föld forgási sebessége. Ugye ezért vannak mindig délebre a rakétakilövők, hogy a föld forgási sebességével már rendelkezzen, amikor kilövik. És akkor ez a hacker mindent mért fantasztikus módon, de ez nem jutott eszébe, ezt ötvös magyarázta meg. Aztán utána elment a földközi tengerre, egyik hajó erre ment, másik hajó arra ment, és kimérték, hogy tényleg attól van ez a hatás, hogy növekszik a nehézségi gyorsulás, vagy csökken. Na gyerünk, mert hiszen tömegvonzást ígértem, aztán mindjárt az időm végén járok. Demonstráció, olajkutatás, tudományos mérések. Ilyen gyönyörű berendezése volt, abban nagy edényben higany van, és négy részre van osztva az alsó kis lapos tányér edény, és először ebbe a kettőbe van a higany, akkor leengedi, átdugaszolja utána a másik kettőbe, és akkor szépen a fölötte lévő torziós inga majd el fog fordulni ennek megfelelően. Úgyhogy majdnem minden méréséhez csinált, vagy minden tudományos eredményéhez csinált demonstrációs mérést is. Megvan még az eredeti kérdés, szépen ezt fotóztam a Műszaki Múzeumban, megtalálható ez az eredet, és hát persze ez is zűzgyártmány. Aztán a laboratóriumi mérés volt, amit mondom, hogy nekünk nem volt mérésünk, hát nem is tudom, hogy most van-e. Nagyon érdekes ugye, hogy a Cavendish közvetlenül mellé tette a tömegeket, és egy 5 méteres karokkal dolgozott. Egy érettségi feladatban írja, hogy ott a tükör középen, és akkor annak nem. A Cavendish a végét nézte, hogy hogyan mozog a vége, és arról állapította meg az egyensúlyi helyzetet. De az ötvös az alátette a tömegeket, és akkor azt mondja, hogy hát volt 100 kilós, meg 1 kilós tömeg, amit alátett, 2-3 fokos kitérés, és 10 perces oszcillációt tudott mérni. És itt jöhetett a gondolata, hogy megállapította, hogy a legnagyobb vonzóerő akkor van, hogyha a torziós révén tömeg meg az ólomtömb között 55 fokos szöget zár be a viszintessel, arra a szárra merőleges egyenes. Na most a terepem pedig magát az ingát kell elmozgatni, hogy lássam, hol nagyobb az ingára a környezetnek, pontosan a föld alatti részeknek a vonzó ereje. Ötvös inga korabeli szállítása, bivajokkal, Indiába elefántokkal, úgyhogy nagy munka volt. Viszont kitalált egy rezonancia módszert, amit az előbb már alkalmazott a mérlegnél is, hogy a torziós inga alatt lévő tömegeket óraművel mozgatta el, azt is zűzt csinálta, és akkor, ha az óraművel való átforgatás ideje pontosan megegyezik az ingának a saját rezgési idejével, akkor jön létre a rezonancia. Szépen lehet látni, ugye, hogy ha az áthelyezés idő tartam bal oldalon 9, jobb oldalinál 11 perc, és középen pedig 10 perc, mint amennyi magának az ingának a lengés ideje, tehát itt is rezonanciával tudott jól dolgozni, sőt, még ráadásul ugye le is fotózta, hogy ki tudja vetíteni nem csak a előadóterembe közvetlenül a tükörre esett fényforrás, fényről, hanem fotolemezre is fölvette, és 859-ben az akadémiai székfoglalóján ezt mutatta be. Mert amikor akadémikus lett, akkor szinte semmi komoly dolgot nem csinált addig. Ez az édesapjának szólt, hogy ő akadémikus lett. De utána teljesített, szóval le a kalappal. Na, tényleg, fantasztikus, mit csinál, de hát, ugye 59-ben mondta el a székfoglalót. Igen, jó, gyerünk, mert Szent Gellért egy vonzó erejére vonatkozó vizsgálatok 89-ből. Nem azt nézte, mint amit a Cavendish,
hogy ha oda tette az ólom golyókat, akkor mikor áll be, vagy hol áll be az új egyensúlyi helyzet. De mondom, maga Cavendish se várta meg, amíg nagyon sokára be fog állni ez az új egyensúlyi helyzet, hanem a két szélső helyzetből számolt, hogy hol lesz majd az új egyensúlyi helyzet. Aztán az ötvös viszont azt csinálta, hogy lengés időket mért egymásra merőleges helyzetben. Mondjuk ott a Gellért-hegy, akkor egyszer meglengette az ingát úgy, hogy a Gellért-hegy fele néz, akkor ugye ez a tömeg közelebb van, ez messzebb, azután pedig meglengette úgy, hogy szimmetrikus az elhelyezkedés, és mind a két tömeg azonos távolságra van a Gellért-hegyről. És akkor ő görbületi variométernek nevezte ezt az egyszerű ingát, ahol még nem volt lelógatva az egyik tömeg. A sághegyi méréseknél viszintes eszköznek mondták, illetve áműszer. Na most érdekes, hogy Kulomb is a lengésidő változását mérte a mágnestűnél. Ez a Hudoba tanáról egyik tanulmányából tudom. Ugye ha jó hosszú mágnest veszünk, akkor a másik pólusnak a hatása elhanyagolható, és akkor egy iránytű mellé oda teszi az ember a pólust, és meglengetem a iránytűt, mikor nincs ott a mágnes, meglengetem, amikor ott van mellette, és akkor a lengésből lehet számolni. Tehát mind a két dolognak megvan az előzménye, tehát ennek a lengetésnek is, ugye írom, hogy zseniálisan új ötlet, hát nem teljesen új, de ő alkalmazta. Azt mondja, itt van, kérem szépen, akkor első kérdés, ugye nagyon fontos mindig az ellenkísérlet elvégzése. Itt van jutalomkönyv, amit fognak kapni. Ellenőrző kísérlet. Volt szerencsém hallgatni Baj Zoltán előadását, ugye, aki a Holdról 46. február 2-án kapott radarvisszhangot, és utána elfordították a berendezést, az antennát, és akkor nem jött visszhang. Tehát tényleg nem valamilyen zavaró hiány, hanem valóban a Holdról kapták a jelet. Ugyanígy a forgómérleget továbbfejlesztette Selényi Pál nevezetű nagyszerű fizikus, és ő nem csinált mást, nem forgatta így meg, mint ahogy ötvös, hanem csak csinált egy ilyen torziós ingát, itt volt a másik tömeg, és egyszerűen csak így az ujjával lengésbe hozta, és akkor elvégezte az ellenkísérletet, hogyha nem kelet-nyugat irányba mozog ez a két tömeg, ahol nehezebb, illetve könnyebb lesz, hanem észak-déli irányba, akkor viszont nem volt hatás. Tehát nagyon fontos, hogy a ellenkísérletet elvégezzük. Kérdés, itt a jutalomkönyv, hoztam elég sokat. Hogy tüntette el, idézőjel, a hegyet? Hogy végezte el a null kísérletet, mintha a hegy ott sem lenne gravitációs szempontból? Tessék megmondani nekem, hogy ezt hogy csinálta. Ugye az lenne megoldás, hogy elmegyek jó messze, és akkor már nem hat. Tehát a Gellért fürdőnek a előterébe végezte a kísérleteket, nem ment el messze. Mit csinált? Hát, igen. 45 fokba fordította el. 45 fokba meglengetem, ehhez képest 90 fok, megint az előzőhöz 45 fok, és akkor mint a hegy ott se lenne, úgy végezte el az ellenőrző méréseket. Akkor nem jár könyv, nem baj. Menjünk tovább. Na kérem szépen, mi is 2005-ben kőszegbe 100 literes vizes hordókat tettünk ennek a berendezésnek a két oldalára, és akkor 8%-os volt az eltérés, leengedtük a vizet, akkor csak 3% volt. Szóval el nem hiszi az ember, hogy ilyen primitív, egyszerű eszközzel lehet ilyen nagyszerű méréseket végezni. Sőt, kérem szépen, a Deutsches Museumban, a kedvenc kutatóhelyemre, ahol nagyon sokat visszajártam, és vittem a hallgatókat, meg a könyvtárosokat is a főiskoláról, az ötvös inga mellett van egy ólomgömb, Joly nevezetű, francia származású, azért ilyen fura neve, aki, majd mondom, megmutatom a másik, vagy az eredeti gömböt is, de itt csak a felületen vannak ólomlemezek. Mert föl az emeletre azt a 6 tonnás berendezést nem vitték föl, és itt is mértünk. Itt 1/10 másodperc volt a lengésidőbe különbség, amikor pedig lementünk az eredeti gömbhöz, ami 6300 kg, és tényleg ólom, ott viszont 2/10 másodperc volt. Na most nem tudom, hogy azt a 3 perces bejátszást azt közben egy filmből, mert elvittem a televíziót, stábot forgattunk
Előtte ugye kinyomoztam, milyen magyar emlékek vannak, ugye ötvös van, ötvös inga, és hát akkor aztán vittem hallgatókat is, és méréseket is végeztünk itt a gömnél, és hát fantasztikus, hogy tudjuk ezzel a kis primitív berendezéssel mutatni, hogy ez tömör, 6000 kg, a másiknak még csak a felületén van az ólom. Különleges fizikai kísérletet fogunk most elvégezni. Lehet érteni, ugye? Nevezetes helyen állunk. Münchenben, a Deutsches Museumban von Joly ólomgömbje előtt, amely durván 6 tonna, pontosan 5775,2 kg tömegű, és ezzel a módszerrel, ennek a gömbnek a felhasználásával határozta meg a föld sűrűségét Joly. Ugyanakkor, amit most mi használni fogunk, az ötvösnek a torziós ingája, illetve annak egy egyszerűsített demonstrációs változata, és a módszer is ötvösé, nem úgy csináljuk, mint ahogy a német tudós annak idején megmutatta a vonzását ennek az ólomnak, hanem az érzékeny torziós ingával fogunk mérni, amelyet például olajkutatásra is használtak, minekutána ötvös ezt megalkotta. Egymásra merőleges helyzetben a lengési időket mérjük meg, illetve ezeknek a lengési időknek a különbségét. Úgyhogy most kérem, mérjétek meg ebben a helyzetben, mennyi ennek az ingának a lengés ideje, tízlengést tessék mérni. Egy számít, hogyha ki van feszítve, és akár még mérhetnénk mi magunk is olyan sokáig mutatják, hogy mutatják a filmbe. A Szombathelyi televízió forgatta, de átvette a Duna, meg átvette a Bajor televízió is. Igen, mennyit tetszett mérni? 1.39, akkor az 9,9. Az egy lengés ideje önnél. 98 másodperc. Igen, tehát akkor 9,8. A következő az lesz ötvös módszerének megfelelően, hogy 90 fokkal elforgatom a rendszert, és akkor újra fogunk mérni ebben a helyzetben, és majd a két lengés idő különbségét kell összehasonlítani azzal, amikor nem az ólomgömb mellett mérünk, amikor az ólomgömbnek nem érvényesül a hatása. Most talán tessék figyelni, és kezdhetjük is az újabb mérést. Igen. Igen, akkor másodpercben. 96, tehát 9,6 önnél. 9,6. Tehát ismét 0,2 másodperc különbséget észleltünk a korábbihoz képest, szemben azzal, amit korábban mértünk, ahol nincs ott az ólomtömb, ott csak 0,1 másodperc volt a különbség, tehát tényleg érzi ez az érzékeny berendezés ennek a hatalmas tömegnek a jelenlétét. Köszönöm szépen, igen, ennyi a filmbetét, és akkor rohanunk tovább, mert nagyon megy az idő, bár rendkívül fegyelmezett a közönség, mindig meg szoktam őket dicsérni. Még a kollega úrnak meg jár is a könyvet, tetszett mutatni a merőleges, hogy a 45 fokkal kell elfordítani. Akkor azt mondja, hogy egy picit még itt várunk, amíg átmegy. Közben Hudoba tanár úr is csinált egy ingát, úgyhogy az övét is meg lehet nézni, meg itt hoztam egy-két könyvet, meg ezeket a szobrokat, meg egy érmet majd, akinek van kedve, azt itt megnézheti. Itt van ugye a Bajor TV, vagy ez a Duna TV levetítette, és átvette a Bajor TV is, és ők is szinkronizálták és levetítették. Na most... Mérte a gravitációs állandót? Hát tulajdonképpen ugye a vonzás tényét, meg a gravitációs állandót mérte ez a Joly is,
meg a Cavendish, akkor az volt a divat, hogy a Föld sűrűségét határozzuk meg belőle, tehát nyilván a vonzás nagyságából tudta következtetni. És ugye 610 kilómos órómoszlopok között mért, és egy 2%-os, illetve 34%-os eltérést tudott mérni. Ugye távolságnézet van a nevezőbe, tehát ezért ekkora az eltérés, itt van a berendezésnek a rajza. És akkor itt ugye el tudta távolítani az ólomtömböket. Hát mi nem tudtuk eltávolítani a Gellért-hegyet, azért kellett ezt a 45 fokos elforgatást megcsinálni. Ez a Joli pedig azt találta ki, hogy közönséges mérleggel az egyik súlyt föld teszi, a másikat meg lejjebb, és akkor megnézi, hogy mennyivel lesz máshol az egyensúly, mennyit lesz nagyobb a vonzás ott, amelyik lejjebb van. Szörnyek a rajzolók. Hát egy aranyozott ólomgömböket használt, de nem lógatta, beletette a serpenyőbe. Aztán az épület lépcsőházába mért, tehát nem kellett a tetőt átfúrni neki, a ismerősök segítségével megtudtam, hogy megvan még ez a torony, és a Radnai tanár úrnak megírtam, és a cikkébe, fizikai szemlébe, Cserti Józseffel, amit írtak, abba be is írták, hogy megvan meg, hogy... Na, és akkor ez alá, az alsó tömeg alá tette azt az ólom golyót, illetve hát az ólomgolyó fölé lógatta be a mérlegkart, és akkor azt nézte meg, hogy ez mennyivel fog változni a súly, a vonzóerő. És ugye az előbb említett Nyuszi, Radnai tanár úr kiszámította, hogy ha annyival lejjebb engedi a baloldali súlyt, mint amennyi ennek az ólomnak a magassága, nem 1 méter vagy 1 méter 20, az éppen a kétszeres erővel fogja már a föld jobban vonzani, ha másfél méterrel mélyebbre teszem, mint amennyivel ez a 6000 kilogrammos ólom vonzotta. Bocsánat, kicsit szakadt az ő, de nem tudtatok követni. Hát ezért lehet, hogy itt is egy 30-40 centivel tette csak lejjebb az egyik tömeget az ötfös, és már is emiatt világhírű és használható eszköz lett belőle. Na, újabb második kérdés, hogy ugye most mondtam az összehasonlítást az ólomtömb meg a föld gravitációs tere között, hogyha veszek egy 20 kilós gyereket, 20 kilogrammost, az 200 newton erővel, hát így könnyedén föl tudom emelni. Mekkora másik tömegre van szükség, hogy ezt a 20 kilogrammos gyereket 200 newtonnal vonzza? Következő gondolkodtató kérdésem. És még lesz egy kis kiegészítés, és azért plusz jutalom könnyen jár. Igen? Kimondtam? Hát persze, mind a Föld. Na és akkor mit kell azért hozzátenni, mert valamit hozzá kell tenni? Mind a Föld. Na, hallgató, segítsetek már. Mind a Föld. Na, de a felületén kell állni. Ugye, mert hogyha fölmegyek a Holdig, hát akkor egy per 3600-szor kisebb lesz a vonzás. Parancsolj. Stimmel? Hüller tanárnőnek is nagyon tetszett ez a kérdés. Ugye az direkt edzeni kell az embernek az agyát, hogy hogyan kell olyan kérdéseket föltenni, hogy gondolkodtatásra kényszerítse a gyerekeket. És ugye háromféle típus van. Volt, hogy mire gondolok? Valaki megszólal, hogy honnan tudja, mire gondol a tanár úr? Érdekes módon van, aki kitalálja. Akkor a következő csoport, mikor megmondják a megoldást, van, aki megérti, és a harmadik csoport az osztályból, aki még a megoldást se érti meg. Jó? Na, Vejter, mert nagyon megy az idő, bár mondom, dicséretem, újra mondom, hogy fegyelmezett hallgatóknak, érdeklődő hallgatóknak élmény előadni. Na, itt ötvösünk a megszületése. Volt egy Majtenyi Károly nevezető kollega, tanszékvezető volt a rajztanszéken, ő csinált egy ilyen ötvösingát. Megvan még, de olyan összevisszaság van hát meghalt már szegény, a raktárjában, hogy nem tudta a lánya meg az unokája ideadni nekem. Ugye, nagyon fontos ez a lefelé való eszköz, B-műszernek hívták a hegyen, Celdömörkbe, és nagyon fontos, hogy csak a viszintes összetevőnek a változását lehet mérni ezzel az ingával, tehát abszolút értékben nem lehet a G-t meghatározni, nem is kell, hát arra van a 4 ingás készülék például, és akkor itt megmérik az abszolút, akkor mennek, mindig a változás, akkor összeadják a kis változás, utána újra 4 ingással leellenőrzik, hogy tényleg annyi lett, mint amit a ingával mér, de ő közben
közben is tud ugye mérni. Itt van a szerkezete, hát most már annyit mondtam, meg beszéltem róla, hogy de azért tessék figyelni, hogy 15-20 gram volt a platina darab, aztán 50-60 cm a lelógó rész, 200 mm vastagságú a platina, illetve a wolfram szál. És itt az egész tokban van, távcsővel olvassák le. Ez egy kamukép, kérem szépen, ezt közlik mindenhol. Éjjel mértek, mindig éjjel mértek. De legyen akkor a hőmérséklet ingadozás, sátorba, éjjel. De hát jött az ötvös, akkor ő leült oda a székre, a kollégák ott vannak mellette, ugye, akik a méréseket végezték, a Bodola Lajos, mert kellett beállítani az észak-déli irányt, aztán Kövesléket irajdó és Tank Károly. És megvan a Tank Károly által készített jegyzőkönyv egy az egybe az akadémián, úgyhogy onnan tudom, hogy mikor kocsi fogja várni méltóságodat a celli állomáson, és akkor délben aznap föl is mentek, az egész kompánia fönn volt a hegyen, és Krenner József Sándor is ment az ötvössel, írják, hogy a levelezésbe írták, és feltehetően ő készítette ezt a fotót, ugye, mert ő nincs rajta, de mindenki más pedig igen. Hogy ezt se lehet sehol máshol olvasni, csak én nálam. Így nézett ki, ilyen gyönyörű volt a sághegy, csak ugye kellett a bazalt, lefejtették. Itt van egy kis Berzsenyi vers, mert mondom, hogyha egy évvel tovább tanítja nekem az ördög tanárra a magyart, akkor én most magyar tanár lennék. Te kéklő halmak, gyönyörű vidékek, vegyétek búskönnyemet, mondja Berzsenyi Dániel. Jó? Itt a hegytetőn itt vannak 891-ben a mérési eredmények. Tehát a nyilak mutatják, hogy merre nő a nehézségi gyorsulás, és milyen nagysággal. Tehát a nyíl hossza a nagyságot, az irány pedig. És úgy látszik, hogy a közepe fel is. Megint volt egy híres hadmérnök bécsi, 3-4 ponton ugyanott mértek, most az ötvösék is még megtalálták a kirakott, téglával kirakott helyet, és azt mérte ki, hogy befelé csökken. Hát azt mondta az ötvös, hogy nem létezik, hát gyerünk utána mérni, hát utána mért. Szóval nem igaz ezek, a precisségben nem, mert a Lénárd Fülöp is, akit az előbb mutattam, ugye a Nobel-díjas is lett. Hát mindent megcsinált az elektronról, hát majdnem a Nobel-díjat kapott az elsőt a Röntgennel együtt, de azt mondták, jaj, ne osszuk meg, azt akkor 4 évvel később adtak őnek is. De mit tudom én, a Lénárd ablakról talán hallottak, hogy a evakuált csőnek a végére egy nagyon vékony kis lemezt tett, és akkor azon kihozta az elektront. Például nyelvével megnyalt és írt, hogy az elektronnak nincs íze. De az a baj, hogy hullámnak képzelte, hogy a mágneses tér eltéríti, elektromos tér eltéríti, nem pedig kis golyócskának, ezért aztán ugye a Thomson tartjuk a felfedezőnek, és nem a Lénárd Fülöpöt. A harmadik gondolkodható kérdés. Terepen azt a helyet keresik, ahol a környezethez képest legnagyobb a nehézségi gyorsulás értéke, ott kell fúrni, ott lesz gáz, és a gáz alatt olaj. Nem tudom, mennyire tudjátok, ugye, hogy először simán a olajnyomás fölhozza a gázt, a gáznyomás, bocsánat, kicsit fáradok, ne haragudjatok, 82 vagyok csak. A gáznyomás fölhozza az olajat, később ezzel a himba nevezető valami szivattyúval hozzák felszínre. Gázt keresnek, és ott legnagyobb a vonzás. Pacsemu, why, varum? No? Nem? Tessék mondani. Milyen? Víz, olaj, gáz. Az ív víz, olaj, gáz. De a gáz van legfölül. Na jó, de hát ha gáz van fölül is, akkor én megkeresem a legnagyobb vonzást. Hogy miért? Hát azért, mert egy felgyüremkedő dolog, szikla felgyüremkedő dolog kell a föld alatt, és annak a tetején tud a gáz összegyűlni, és akkor nyilván ott feltüremkedik a szikla, tehát ha én a felületen megyek, akkor ott fogom a legnagyobb G-t mérni. De azt megfogom, akkor a gáz megkapom. Ha ott furok, megkapom a gázt és az olajt. Igen. Az. Na jó, de ugye a kérdés arra megy, hogy azt nem értettük jó páran, az előadáson ezt hallottam, Szegeden hallottam egy előadáson, hogy hát a gáz az könnyebb. Na jó, de az, ami tartja a gázt, az a kőzet, az viszont nehezebb, és az közelebb van a felszínhez. Jó, hát akkor itt se jár könyv. Itt van egy gyönyörű kettős horizontális varióméter. 5 különböző helyen kell mérni, kérem, 5 különböző állásban egy helyen, hogy abból tudjak számítani valamit, hogy merre felé fog a G változni, és mennyit. Akkor 2 ingát egymásba szereltek,
És akkor így elég volt három, ugye, mert hát két és felett nem lehetett, így akkor három méréssel meg lehetett úszni egy-egy helyen, tehát rengítők sokáig tartott, elsoroltam. Ötvös, nem tudok, tudtam, elfelejtettem, 10-9-en gal per centiméter az egy ötvös, ahol centiméterben mérjük a távolságot, és viszintesen. Pedig a Galilei nevéből az meg az 1 cm per szekundum négyzet gyorsulás jelenti, tehát ahogy a tanári családfát jellikik, itt pedig a Newton-Galilei ötvös az egységeken keresztül csatlakoznak egymáshoz. Itt a Dalcsesz Múzeum, amiről beszéltem, emellett van az az ólomgömb, itt egy konferencián mosolygok éppen. Kérem szépen, Mexikóban is volt egy konferencia, ott is találtam egy ötvös ingát, még a latin filológiai könyvtárnak a sarkában volt, jön oda a teremőr, hogy mi ez, mondja már meg nekem, és akkor mondtam. Eldugták oda, hogy az a bizonyosnak abban a részébe, és így nálam volt egy fotó, amit a tanglék kirak, mert 20-as évek után nagyon sokat vittek külföldre. És sorba felállította őket a pekár, és lefotózta, és mondom, tessék, ezek közül valamelyik, a fotón tudtam mutatni ennek a ingának az eredetiét, úgyhogy Mexikóban is van. Akkor kérdezőben Einstein kiállításon 1979-ben egy teljes évig volt egy ötvösünk, a kölcsönkértek egyet, óriási pénzzel biztosították. Jellemző az ottani magyarokra, hogy ja, igen, van ötvösünk, mennyi csak mennyi. Hát az persze Fukuinga volt, de az tényleg az is van a Történeti Múzeumban. Itt a Történeti Múzeumnak a bejárata, itt dolgoztam 4 hónapig, és hát magyar emlékek után kutattam. Princetonba is mentem, ugye ott van a Neumann, akkor még Wigner él, de azt mondták, nem érdemes bemenni hozzá, mert már nem tudja megkülönböztetni, időskori betegsége volt. A régi dolgokra remekül emlékezett, de az újakra nem. Viszont a Firestone Library, az a Matematikai Fizika Intézet épületében van, fantasztikus. Folyosón, ahogy jön az ember, akkor Matematikai Fizika Intézet, az összes Nobel-díjasnak ott van a fényképe. Odaérünk a könyvtárhoz, a könyvtár előtt pedig így ilyen elrendezésben csak a princetoni Nobel-díjasok. És egy szög mindig be van verve, hogyha megkapja a következő, akkor már csak a képét kelljen oda felakasztani. Úgyhogy, és ezelőtt, kérem szépen, a könyvtár előtt ott van a Wignernek a Nobel oklevele, kedvemért kivették a vitrínből, le tudtam fotózni. És a szemközti falon, kérem szépen, van egy kis házi múzeum, és a Dicke, érdekes módon Dickének kell ejteni, nem Dyke-nak, ezt a Károlyházi tanárról nyomozta ki. Ott van egy torziós kísérlete, a napvonzásával mérte meg, és megismételte a súlyos és a tehetetlen tömeg arányosságára vonatkozó mérést, és fölötte viszont van egy ötvös inga, meg az ötvös egyik cikkének a kópiája, de annyira vacak volt a saját felvételem, hogy azt magát nem tettem ide, csak kiírtam. Na kérem szépen, van a súlyos és tehetetlen tömeg arányossága, erre nem készül demonstrációs eszköz. Viszont Einstein, amikor előadást tartott, kérem szépen, 1913. szeptember 21-28 között volt, akkor emlegette bizony, hogy a jelenlegi állásnak megfelelően rendkívül nagy pontossággal mérte meg az ötvös a súlyos és a tehetetlen tömeg arányosságát. Itt van 1890-es cikkre hivatkozik az Einstein, és ott volt a Zemplén Győzőnk, aki viszont éppen mondta, hogy most az ötvös pekár fekete mérési eredmény mennyi éppen az akkori pontosság. Tehát igenis Einstein tudott róla. Na kérem szépen, székesfehérvári cikk Einsteinről, azt hittem el fog jönni a Varga János tanárról, de nem látom itt a jelenlevők között. Kanyarodik az Einstein a kerékpárról, és úgy bedől. Csináltam, vagy találtam olyan fotót, hogy jobban lehessen látni, ugye függ nyilván a sebességtől, meg a kanyartól. És akkor a kérdés, ami következni fog, a 2005-ben itt tettem fel Székesfehérváron, amikor az Einstein évforduló volt, akkor Einstein az emberről kellett előadást tartanom, és mondtam, hogy aki ezt megfejti, az ennek a kis Einstein szobornak a gipszes változatát kapta meg, nem a bronzot. És hát egy volt szakkörös diákom, az ERGI-nek a mostani igazgatója, akadémikus Széchenyi díjas fejtette meg, a Szabó Gábor. Tessék kérem szépen akkor megfejteni, hogy
hogy lehetne látni a képen, hogyha a súlyos és a tehetetlen tömeg nem lenne arányos. Hadd mondjam gyorsan, hogy ugye a súlyos tömeg az, hogy vonz engem a föld, a tehetetlen meg az, hogy mekkora erővel kell gyorsítanom, és ugye akkor az elv, hogy egy zárt teremben nem lehet megmondani, hogy most azért nyomom a széket, mert alattam van a föld, vagy azért nyomom, mert engem G-vel gyorsítanak. Geofizikusok megszólaltak, hogy ezt semmi eszközzel nem lehet kimutatni. Van egy graviméter nevezetű rugókból álló remek műszer, Ötvös is gondolt rá, hogy csinál ilyet, avval meg lehet, mert ha azt följebb teszem, és ugyanúgy annyikora értéket mutat, akkor gyorsulok. De ha azt följebb teszem, és fönn már kisebb értéket mutat, nagyon érzékeny, akkor a föld van alattam, vagy valami gyönyörű nagy. Na, hogy lehetne látni, kérem szépen, hogyha nem lenne arányos ez a két tömeg? Tehát, tudják, nem kell még egyszer mondanom, ugye, hogy a súlyos meg a tehetetlen tömeg. Tehát tehetetlen, hogy ellenáll a gyorsításnak, és ami ötször jobban áll ellen, az ötször jobban vonz. De most, ha nem így lenne, és Ötvös ezt rengeteg gázzal, mindenféle anyaggal kimutatta, hogy nincs különbség, gyönyörűen elforgatta 180 fokkal, és újra mért. Hogy lehetne látni a fotón, hogyha ez a két tömeg nem arányos? Szabó Gábor akadémikus megoldotta, önökön a sor. Nagyon büszke volt rá, utána találkoztam vele. Mondja, hogy kint van a vitrínben, a dolgozószobámban. Ez nagyon jó eltalálta, ügyes ez a... Kicsit link volt, de ügyes ez a szobra, ez gyerek. Na, nincs. Tehát hogyan lehetne látni ezen a fotón, hogyha két tömeg nem lenne arányos, a súlyos és a tehetetlen? Tehát mondjuk az emberre más lenne a vonzás, mint a vas biciklire. Mondjad? Na igen, igen, két könyvet adok. Nem lenne egy vonalba, be kellene jobban dőlni neki, vagy kevésbé bedőlni. De ugye azonos módon dől be, ez mutatja, hogy akkor a vasra, meg az emberbe lévő sok vízre, mert ugye rengeteg víz van bennünk. Kinek adom? Önnek. Köszönöm. Úgyhogy ilyen dolgokat találok ki, és így lehet fejleszteni annak a néhány értelmes gyereknek a gondolatvilágát, hogy legyen belőlük jó mérnök, jó tanár, esetleg Nobel-díjas. Na most már nagyon a vége felé járunk, remélem. Hát igen, megnézte, hogy a kémiai reakció nem változtatja meg a tömegarányt, nap nem vonza másképp a testeket, ugye ez a Diké nagyon büszke volt rá, hogy ő ezt kitalálta, hát az Ötvös is már megnézte a napnak a vonzását. Nem lehet leárnyékolni a gravitációs hatást, ezt is nagyon szépen megnézte, hogy az ingának az egyik részét még sütötte a nap, a másik részét már nem. Akkor nem tudom, a 20 kilométeren vagy mennyin keresztül jön már a hatás, és nem észlelt különbséget. Ötödik gondolkodtató kérdés. Mi okozhatta a tapasztalt, különös, nem várt hatást a rádióaktív anyagokkal történő méréseknél? Ugyanis szitták, hogy rossz, hogy csak már vonzással foglalkozik. Hát a rádióaktivitás, az a jövő tudománya, tessék, azzal foglalkozni. Megnézte kérem szépen a rádióaktív anyagoknak is a vonzását, és megdöbbent. Volt különbség. Volt különbség, kérem szépen, ha rádióaktív anyagot tett. Nagyon zavarta, aztán rájött, hogy mitől van a különbség. Újabb küntesik. Részecskék, igen, hát az igaz, az, különben terveztem is ilyen mérést is, hogy meg kéne nézni, hogy az alfasugárzást egy irányba küldöm, hogy akkor az inga azt fölveszi, de nem attól volt, hanem először ennek is hitték a rádióaktív sugárzást, hősugárzásnak hitték. Tehát ott hő keletkezik, és az a levegő áramlás, az okozza a hatást, nem pedig maga a rádióaktív anyag. Ugye utána számoltak, azok azért egy... Hát a tömeg, igen, de hát most nem tudom biztosan, hogy az a tömeg is fog változni, de hogy azt annyira érzékenye a műszer, de végülis az Ötvösnek az a leírása, és ez a hivatalos megoldása, szabad így mondanom, de ugye adtam ezért a kisugárzásért is, hogy... A keletkezett hő áramlás miatt történt ott a dolog, hiszen láttuk, hogy éjszaka mértek, meg kettős sátor, meg kettős fal, meg ilyenek. Celsius kutatómódszer van, robbantanak, nézik, hogy megy a hatás. Tehát most már sajnos nincs Ötvös, nem? Hát nincs. Aztán áramot vezetnek a földbe, és nézik, hogy hogyan megy, és abból következtetnek, hogy mi van alatta. Mind a kettő háborús alkalmazásból találták ki.
Aztán kvarc graviméter, amit most mondtam, ez a kis finom rugós berendezés. És nagyon érdekes, kérem szépen, hogy a nagyon pontos mérést a mai napig a szabad eséssel csinálják. Nincs is ilyen műszere Magyarországnak, mindig Bécsből egy urat megkérnek, aki jön évenként mérni a fő gravitációs pontokon a gét. El is mentem Soskutra, és megnéztem egy ilyen mérést. És mondott, több 10 millió, vagy milliárd, millió dollár egy ilyen készülék, szóval magyaroknak nincs. Aztán van nukleáris módszer is, hogy nézik a természetes sugárzást, meg az indikátort, és abból próbálnak következtetni a ottani anyagra. Van itt egy esetleg bélyeggyűjtő, ha van, ne vigye el, csak mutatom, hogy egy ötfös blokkot annak idején megvettem. Aztán akkor... Kamera! Igen, ér! Kamera! Igen. Aztán akkor a fizikusok adtak ki egy könyvet, akkor a tanár úr. Akkor az ötvös társulat legnagyobb kitüntetése az az ötvös érem. Itt van egy példánya, és akkor mit tudom én, van itt egy első napi bélyegzés, akkor képzőművészet, hát ezt már tetszettek látni, itt van az Emplén Győző, akiről volt szó. Ez a Barták Csaba, aki csinálta az ötvös szobrot, azt csinált egy ilyen terakotta fali képet is. Aztán akkor itt van a szobor, ezt én rendeltem nála, itt van közelről. Hát könyvet az csak egyet mutatok, ugye két nyelvűt csináltam. Elmegyek egy konferenciára, akkor legtöbbször viszek valamilyen kis kiadványt, aztán megkapja mindenki. Az a 40-50 ember, aki abban a szekcióban van. Én meg hát most erről ezt a másikat osztogattam. Azt hiszem itt tartunk már, csak hogy rendkívül nagyon köszönöm ezt a csendes figyelmet.